Gondolom látszik a fejemben, hogy elég boldog, mert egy olyan motor tudtunk ma ide kihozni, ami hozzám valamilyen szinten nagyon passzol, vagy legalábbis én nagyon szeretem ezt a stílust egyébként, annak ellenére, hogy nem a Ducati fanok közé tartozok, illetve még nem tudom, hogy oda tartozok-e, mert még nem mentem Ducatival, és most ráadásul azon kívül, hogy Ducatival fogok menni, ráadásul a kedvenc stílusú motorommal, ezzel a Scrambler Ducatival, mert ugye azt tudjuk, hogy mi az a Scrambler. Ugye a Scrambler stílusú motorépítés, vagy motor stílus, az igazából a régi 80-as évek, illetve még az azelőtti crossmotorok építési világát idézi, ami ezen is azért elég jól látja, hogy például ugye a tankok alja nagyon egyenes vonalban van elvágva, általában ezt a tank alsó vonalat valamilyen szinten követi az ülésnek is az alsó vonala, itt ebben egy picit eltértek, mert beleraktak egy ilyen ívet. Nyilván itt maga a kényelmi szempontok azért fontosak voltak a stílusjegyeken kívül. Egyéb scrambleres stílusjegyek ugye a viszonylag nagy hasmagasság, mivel ugye terepmotorról beszélünk, és akkoriban még a kerekek mérete érdekes, hogy nem vált úgy külön, mint a mai motoroknál, hogy előre és hátra teljesen más méretű abroncsokat, illetve más méretű kerekeket szerelnek föl. Itt azért oldalról, hogyha ránézel, nagyjából hasonló átmérőjű kerekeket láthatsz, ez is egy fontos stílusjegy. Na de mekkorák is ezek a kerekek? Elől egy 19 szolos kerék található, elég széles gumival, hátul pedig egy 17 szolos, utcai motorokat idéző szélességű kerékkel, ezzel a fél terep, vagy inkább azt mondom, hogy csak egyharmad terep gumikkal, amik nagyon nagy blokkokból állnak, és szinte csak keresztirányú mintázata van, ami igazából azt vetíti erről, hogy valószínűleg itt a hajtás irányban viszonylag jó tapadást fog biztosítani, de kereszt irányba, főleg a hátsó gumi, igazából egyetlen egy sor van a szélén, hogyha megnézed itt, ami valamennyire tarthat. Meglátjuk, hogy fog itt dolgozni. Nem mindig dolgozik rosszul ezeken a nehezebb motorokon egy ilyen nagyobb pogácsás gumi, ahol legalább ilyen újnyi térközök vannak. A nevében is benne van, hogy ugye Desert Sled, az azt jelenti, hogy ilyen sivatagi szánkó, ami egy ilyen amerikai talán slang lehet, nem vagyok annyira járatos ebben a világban, de utána olvastam, hogy igazából azokra a motorokra mondják ezt, amik az amerikai sivatagi versenyekre készültek. Na most azt nyilván tudjuk, hogy ez alapvetően nem egy versenymotor, tehát ez egy replika, vagy inkább nem is azt mondom, hogy replika, hanem ez egy visszaemlékezés ezen motorok stílusaira, stílusjegyeire, és ebből adódik a neve is. De ehhez mértem, minden jó helyre hoztuk ki, mert homokba hoztuk, és szerintem homokban amúgy feltétlenül ez a gumi annyira nem lesz rossz. Na de nézzünk néhány ilyen szárazabb katalógus adatot. Maga a motor 191 kg katalógus szerint. Ez nem olyan nagy súly egyébként. Valahova oda lövi be, hogy azért egy nagyobb egyhengeres, vagy a nagyon új, könnyű építésű kéthengeresek vannak körülbelül ebben a súlyban, ilyen 200 kg-ig bezárólag, de ez nem is biztos, hogy annyira fontos, mert ennél sokkal fontosabb az, hogy ez a súlypont egyébként mennyire van magasan, vagy mennyire van lent. Ezt majd vezetés közben fogom megérzni, hogy mennyire érzem nehéznek a gépet. Minden esetre a hasmagasság az már első ránézésre is megfelelő. Igazából azt kell, hogy mondjam, hogy némelyik terepmotornak van, igazi terepmotornak van ilyen hasmagassága, tehát nagyon komoly hasmagassága, és nagyon fönt vannak a lábtartók is, tehát maga a sasszé az egyébként alkalmas komoly terepezésre, a többi részt meg majd nyomozzuk, futómű, geometria, motorkarakter, rugózás, hogy adja ki, milyen ezzel motorozni. De nézzük tovább az adatokat, tehát van ez a 191 kg, van benne ez a V, vagy ahogy tetszik, L-blokk, mert ugye itt már annyira meg van döntve egymáshoz a két henger, hogy ezt már nem is V-nek szokták mondani, hanem L-nek. És van még egy érdekessége ennek a 800 köbcentis, amúgy 81 néhány lóerős motorblokknak, amely egyébként 66 Nm-es forgatónyomatékkal rendelkezik. Ezek nem rossz adatok, igazából terepre, a 191 kg-hoz nézve, ezek tökéletesen elégnek kellenek, hogy legyenek. Tehát itt is már van egy kis adat, ami előrevetíti azt, hogy azért nem lesz vérszegény a cucc. A másik dolog, ami nagyon érdekes ebben a motorban, hogy egy különleges szelep vezérlése van, ami a Ducatiknak és egyébként az olasz járgányoknak a sajátossága, hogy úgy hívnak, hogy desmodromikus vezérlés, ami azt jelenti, hogy egy kényszervezérléssel vannak ellátva ezeknek a motoroknak a
a hengerfeje, ami abban különbözik a normál motoroktól, hogy még a normál motoroknál a szelepeket egy szeleprugó kényszeríti mindig vissza alaphelyzetbe, zárt helyzetbe, és egy hímba nyomja le. Ennek van egy olyan tulajdonsága, főleg régebben volt ez probléma, hogyha nagyon magas fordulaton járatod a motort, akkor lenyomja a szelepet a szelephímba, vagy a szelepkar, a szelepemelő kar, és a magas fordulaton nincs ideje a rugónak visszatolni teljesen a szelepeket, amik ugye a zárásidő meghosszabbodásához vezetnek, akár még a dugattyú is utol tudja érni, ha tudsz ilyen magas fordulatot elérni a szelepet, és egy ilyen szelep lebegésnek nevezik ezt a folyamatot, amit ez okoz, és ez főleg régen volt probléma. Régen a régi motoroknál nagyon nehéz volt nagy fordulatot kibíró, jó minőségű szeleprugót gyártani, ami nem tört el ezeken a magas fordulaton. Egyébként borzasztó rezonanciák alakulnak ki már a rugón belül is ezeken a fordulatokon. És a másik dolog, hogy ha azt akarod, hogy visszazárjon, akkor sokkal erősebb rugót kell berakjál. A sokkal erősebb rugó az lényegesen jobban üti ugye a szelepfészket a szelepen keresztül. Sokkal nagyobbak az erők, amik a működtetéshez szükségesek. 1. Teljesítményveszteség, 2. Magát a vezérlési láncot nagyon megterheli, nagyon nagy erőket kell átvinni a vezérlésnek, ami idő előtti ugye kopásokhoz és egyéb dolgokhoz vezethet. Na most ezt küszöbölik ki úgy, hogy magát, a szelepet valamilyen módszerrel, nem egy szeleprugóval, hanem egy másik kényszer kapcsolattal kényszerítik zárni, illetve nyitni, ami egy bonyolult megoldás, viszonylag bonyolult beállítási módot is jelent, de valamiért az olaszok ezt nagyon szeretik. Na most annak ellenére, hogy ezt a kényszervezérlésű szelepvezérlést használják, a motor ennek ellenére csak 2 szelepes. Megfelelő gázcserét úgy próbálják meg elérni, és a megfelelő magas fordulatot, hogy egy kényszervezérlést használnak, de ugyanakkor csak 2 szelepet és nem 4 szelepet, amivel ugye ezt az egészet egy kicsit másik irányból is meg lehetne közelíteni, de hát örüljünk, hogy valami nem szokványos, nem az átlagos, hanem van benne valami kis érdekesség. Nyilván ez a fajta vezérlési mód egy picit a hangjában is jelentkezik, picit más a motornak a járás, a karaktere, ezeknek fogunk még utána járni. A kuplungja ennek már nedves kuplungos, tehát nem a szokásos Ducatis csörgőkígyós száraz kuplung, ami nagyon-nagyon jó dolog, ha belegondoltok, hogy azért az off-road felhasználásnál a kuplungnak a terhelése az viszonylag jelentős tud lenni, ami azt jelenti, hogy ha nem kap egy folyadék hűtést, nem kap egy folyamatos kenést, hanem az autókhoz hasonlatosan száraz kuplungja van, vagy mint a BMW-kkel, azért azt meg lehet égetni, meg lehet kínozni, főleg off-road körülmények között. Ne menjünk el szó nélkül a fake tuning mellett. Ugye ez a motor alapvetően most utcai használatra van beállítva, és ehhez mérten viszonylag lent van a fékpedálja, de az offroad felhasználási körülmények között az ilyen átlagos offroados ökölszabály az, hogy legalább egy szintben legyen a lábtartóval. Ugye a gumit ezt ki is vettük belőle, és egy fakockát szikszalagoztam rá, hogy legalább egy vízszintes pozíciót elérjek, hogy tudjak állva normális fékpozícióban fékezni. Ezt szoktuk csinálni egyébként tréningeken is. Ugye a BMW meg kitalálta, hogy van egy olyan fékpedál, amire rá lehet hajtani egy magasítót, ha nem lehet, akkor teszünk rá. És nézzük akkor a felfüggesztést, ami ugye lényeges egy főleg offroad motornál. Hátul egy ilyen úgynevezett monosok, tehát egy darab teleszkópot találunk, de maga a beépítési szöge az nagyon hozza a régi, akár twin shock jellegű beépítést, tehát ezek a szögek, amiket itt kialakítottak, ezek olyan, mintha egy jó régi crossmotoron lennének a hátsó teleszkópok, csak egy darab van belőle, és az nem rossz, hogy egy kajaba telót raktak hátra, és ráadásul állítható, véleményem szerint a húzó fokozatú csillapítása, bár nincs ráírva, itt van egy csavar alul. Általában ezeken a teleszkópokon mindig a húzó fokozatot lehet állítani. Tudjuk, hogy egy jól beállított 200 mm-es rugóút, az terepen, az bőven elég tud lenni egy ilyenfajta motornál. Kérdés a progresszivitás, kérdés a hozzáhangolt csillapítást, ezeket fogjuk szintén keresni, de ezt már nem mondom, hogy ezeket fogjuk keresni, mert tudjátok, hogy azért vagyunk kint, utána járunk a dolgoknak. Az első teleszkóp,
az szintén 200 mm-es rugóúttal van ellátva, egy fordított teleszkóp. Azt most hirtelen nem tudtam megnézni, nem tudtam utájárni, hogy ez milyen gyártmányú teleszkóp, de szerintem ez is kajaba, vagy legalábbis gondolom. És egy elég komoly becsúszószár átmérővel szerelt teleszkóp, tehát nem moporózták el. A futóműre úgy tűnik, hogy adtak, hogy azért itt valami legyen alatta. Tehát nem az van, hogy csináltak egy ilyen scramblert, ami úgy néz ki, mint ami terepen is mehet. Nem, ebben komoly teleszkópok vannak. Maga az első féktárcsa az nem igazán offroados féktárcsa, és maga a 19-es első kerék sem annyira offroados ebben a mai szemléletben, a mai világban, mert azt mondjuk, hogy igazából én is mondtam, hogy az az igazi offroad motor, amelyiknek 21-es első kereke van. Meglátjuk, hogy milyen. Tudom, hogy ez a kisebb első kerék, ez azért az irányíthatóságot azt befolyásolja, ráadásul egy széles első kerék van rajta, lényegesen szélesebb, mint a mai offroad kerekek. Ez is okoz egy ilyen furcsa érzést, például rézsükönnel kifelé dönti a motort meglehetősen, másképp fordul, de azért ezzel együtt lehet élni. A Dominátor, amiről már csináltunk videót, amit én ugye építettem Scramblert, azon is egy széles első kerék van, meg lehet vele tanulni egész jól motorozni. Műszerezettség. Egyetlen egy műszer van rajta, nincs túl bonyolítva, ami szintén ehhez a scrambler stílushoz illeszkedik. Igazából sebességmérő van rajta egy óra, hányadik sebességi fokozatban vagy, és a programozáshoz, mert azért ebből is azért van már elektronika, amiket lehet állítgatni, egy kis felirat, hogy éppen mit csinálsz. Ezzel a baloldali egységgel lehet programozgatni a dolgokat, és most már meg is találtuk, hogy például az ABS-t is ki lehet kapcsolni, ha erre a gombra itt rányomok, akkor kiírja, hogy várjak egy kicsit, és kiírta, hogy ABS az off-ba van. És itt látható is egy pici off-road felirat, mert amúgy kétféle előbeállítás szerint lehet a motort használni. Van egy utcai és van egy offroados beállítás. Mi természetesen az offroadosat fogjuk használni, és ki is kapcsoljuk hozzá az ABS-t, mivel tudjuk, a legjobb ABS sem igazán segít ebbe a homokba. Amikor mind a kerék csúszik, mind a két kerék elvesztette a tapadást, onnantól kezdve elég nehezen tudja kiszámítani az ABS-t, hogy mit kell csinálni, és általában a kézbe és a lábba épített ABS sokkal jobban működik, főleg annak, aki ezt szokta, már pedig én mindig itt motorozom, tehát nekem ez nem lesz új. Ha már így idejöttem a motor mögé és így ránézek, egyébként az ülés, ez egy érdekes kialakítású ülés, mert elől viszonylag keskeny, hátul viszont egy elég nagy tepsivé szélesedik ki, ami lehet egy rossz dolog olyan szempontból, hogy a hátulülő utasnak azért egy kényelmes felületet ad, viszont neked, aki itt elől vagy, és akarsz egy kicsit előrébb hátrébb csúszni az ülésen, mivel offroadozol, hagy egy kis szabad mozgást. Bár tudjuk, hogy ezeken a nagy endurókon hátul mindig van valami, ami ezt az igazán szabad mozgást meggátolja, például ezek a szélesen kiálló lábtartók, vagy akár a csomagrögzítő konzolok. Tehát itt így is úgy is korlátozva vagy a mozgásba, így is úgy is picit idomulnod kell a motornak a szerkezetéhez, de ez nincs másképp egy 890-es KTM-en is, ott is ugyanezek a dolgok hátul megjelennek, vagy egy BMW-n, tehát ez ilyen szempontból nem más. Ami még itt látszik, hogy itt ezen egy nagyon kis érdekes kis kipufogó van, ami nem rossz, hogy ilyen pici, mert reméljük, hogy kevésbé sérülékeny is így, mint hogyha egy nagy dob lenne itt oldalt. Én nem szeretem azokat a terepmotorokat, ahol így hátra így ki van rakva ez a hatalmas dob, mert én mindig azt látom, hogy az egy bármilyen eldőlésnél az egyből sérül. Itt maga a kipufogó dob az egyébként nem ennyi, amit itt látsz, ez a két kicsi cső, ez csak egy ilyen kivezető rész, hanem itt maga emellett a kis két csomag mellett, mögött, ott bent, alul van egy hatalmas nagy kipufogó dob, és majd fogjátok hallani a hangját, mindjárt beindítom, hogy amúgy nagyon kultúrált hangja van, ez egy igazi, normál, európai norma szerint épült hangzást ad, de nincs rossz hangja. Indítsuk be! Egy ürest. Magának a blokknak
ugye ez a különleges szerepvezérlés egyébként itt hangban most így figyeltem rá, nem annyira jelentkezik. Egy ilyen átlagos motorhangja van, nem kifejezetten zajos a blokk, tehát nincs az az érzésed, mint mondjuk általában ugye a KTM-eknél szokott lenni, hogy egy kifejezetten zörgő-csörgő zajos blokk van, de azért nem is az a japános transzalpos, ahol csak ilyen kis nyergés, meg ilyen tenyérsurlogó hangot és valami mély dübörgés hallasz, azért ebből jön mindenféle ilyen-olyan frekvenciájú hang is, de nem az a kellemetlen, úristen milyen hangja van, mindjárt szétesik hang, mint ahogy nagyon sok új motornak egyébként érdekes módon ilyen hangja van, hanem egy ilyen abszolút elfogadható, közepes intenzitású zörejekkel ellátott jó hangja van. Végre egy olyan motort próbálhatok ki, ami tetszik is, mert nekem amúgy ez a forgavilág bejön. Megosztó, biztos valaki lehet jutálja, de ez még igazi motor. Én már néha egy kicsit besukalok attól, hogy egy motor az miért akar ilyen kolonizációs űrhajó elemeket tartalmazni, aminek nincsen szükség, mikor egy motor akkor is lehet jól kinézetű vagány, hogyha a hagyományos motor építés szerint épül, és nem is az, hogy hagyományos, de hogy nincs rajta, aminek nem kell rajta lenni. Én szeretem azt a motort, amin csak az van, ami ahhoz a stílushoz, illetve ahhoz a felhasználáshoz kell. Nagyon sokszor érzem azt, hogy bizonyos motorokon, bizonyos elemek inkább csak a design oltárán vannak fölpakolva a motorra, és nincs funkciójuk, és annál jobb, hogy nincs rajta valami, nem tud letörni például, meg nem takar olyan részeket, amik egyébként tetszenek. Ugye itt ez a térhálós váz, ez tipikus Ducati teherviselő elemként van beépítve maga a motorblokk, és ez mind-mind megmaradt ennél a gépnél. Na, nem tudom, hogy lehet, hogy úgy tűnik, hogy egy kicsit ömlengek a dologról. Nem, megpróbálok tényleg konzervatív maradni olyan szempontból, hogy tényleg az legyen a tesztben, hogy tényleg mit hoz érzésre, de nekem ez a dolog rohadtul tetszik. Sziasztok, az MX Guardstól jelentkezem, és tanár úr megkért, hogy a Desert Sledhez ajánljak valami ruhát. Hát ez a túra felszerelés lesz. Egy felnyitható álló sisak napszemüveggel, mert ha utcán használod, akkor jobb, ha lehajtod, viszont terepen szükséged lesz egy kis plusz levegőre, akkor föl tudod hajtani. Hozzá egy túra enduro kabát az Acervis-től, ez dupla kiveltőbélés, egy termóbélés és egy vízhatlanbélés, óriási szellőztetőkkel elől is, amit ide be tudsz így hajtani, mint itt látod, a hátán is. Minden protektor integrálva van benne, egyedül gerincvédő nincs, azból mindenki más miatt szeret hordani, de a zseb az megvan, tehát az előkészítés megtalálod, és hozzá a saját nadrágja, ebbe is benne a térprotektor, és ebbe is természetesen dupla bélés van, amit külön is tudsz benne használni, egy vízhatlan és egy termó. Ez szerintem tökéletes választás lesz ahhoz. Sziasztok! Ebben ABA meg vagyunk, és akkor most egy off, és indulhat a buli. Jó az egyensúlya a gépnek amúgy. Minden percét élvezem ennek a cuccnak, ez általában azt csinálja, amit akarok. Ennyire sima gumival, vagy ennyire kevéssé terepes gumival, 191 kilóval, összeszokás nélkül, ezeket egy élményt csinálni. Jó a buli vele, nekem minden annyira kézre, nekem rohadtul tetszik. Rettenet feszes a futóműve, tehát ahhoz képest, hogy 200 mm áll rendelkezésre, hogy megoldja a feladatot, nagyon feszes, ami nagyon jó egyébként, mert ettől nincs ez a nyúlós takonyérzés. Az orrát ezt úgy irányítom, ahogy egy kis motort. Mozdítom, mozdul, reagál. Nem az van, mint a nagy dögökön, hogy így valamit csinálsz, és akkor összegyűjt még maga előtt egy homokkupacot, amin majd aztán elindul a kerék. Nem, reagál egyből. Jó, mászik az eleje,
Nyilván ez a guminak köszönhető, de ha ráraknánk egy ilyen rendesen bütykös gumit, ebből olyat lehetne szántani, olyat lehetne menni. Egy ilyen futómű kis tesztelő rész ez, hogy ezeken a kis csúnya eldobáló sepehupákon hogy is lehet egy ilyen motorral átmenni. Inkább ez a futómű, ha sietnem kell, és élvezni akarom a terepet, mint az a nagyon elpuhított, nagyon hosszú futómű, ami elfáraszt és bizonytalanná teszi az érzést. Itt ebbe egy szábizonytalanság nincs. Mindig pontosan tudod, hogy hopp, ide érkezett a kerék, mennyire nyomta be, mennyire kell kompenzálnod esetleg rá testtel, mennyire kell hátra gyere, mert tényleg ad visszajelzéseket, hogy mi történik. Ugyanakkor ennél a tempónál nagyobb tempót menni már szerintem nem lenne vele illendő. Ezt még kényelmesen, komfortosan tudta, el is ért szerintem az első teleszkóp nagyjából a rugóútja végéig, de nem koppant be, hátul se koppant be, szóval ezt még bírja és szereti. Persze most jönnek az olyan dolgok, amiket mondanak, hogy már most érzem, hogy innen a kipufogóból rettentő sok hő föl tud jönni rám, mikor így állok és tötymörgök, de hát, na, most azért őszintén itt van 40 centi cső eltekerve a lábam mellett, ami kurva jól néz ki, meg kell is, hát ja, meleg, igen, ja, a markolat meg föltöri a kezedet, az ülés meg a hátsódat, meg minden, de hát ez egy igazi motor legalább. Nekem bejön. Kicsit, hogy szívassam magamat, mert eddig túl jó minden. Megnézzük, hogy indul itt el. Azért ez egy genyahely olyan szempontból, hogy ehhez a gumihoz mérten azért már laza a felső réteg, de ez egy nagyon fontos ismérve egy ilyen endurónak, hogy lehet szépen elkuplungolni, hogy lehet tapadás határon tartani a kereket, vagy ha el is rúgja magát és kapar, akkor hogy tudod úgy megterhelni hátul, hogy azért az meginduljon. Ez egy izgalmas feladat lesz. Flakkozok egy kicsit, mert már olyan jól jön föl, hogy már bele kell tegyek egy kis izgalmat. Betyár jó. Annyira érdekes, hogy van mindenféle sok elektronika, meg minden okosság, amit beledobálnak ezekbe az új motorokba, kipörgésgátló, egykerekezésgátló, visszagurul. Hát de még kell egy normál, jó motorblokk, ami erős, de nem fulladékony. Jó helyre kell belerakni a vázba. Nem kell takonyfúha futóművet csinálni csak azért, hogy egész nap seggel ülhess az ülésen. Föl kell állni, rá kell húzni a gázt, és akkor kicsit rádolgozni combbal, és a motornak ezen képességét könnyebben kipótolom, mint a full trotty futóművet, amivel igazából nem tudok mit kezdeni, csak belekalkulálom, kiszámítom, hogy na mégis avval a trottyal hogy lehet mégis terepezni. Nem! Feszes, kemény, csinálja, döccen, odavág, behúz, de érzem, hogy mi történik, és megmarad végig a kontroll, tehát abszolút kontroll alatt tudom tartani a gépet. Nem fizetett hirdetést, ez egy jó motor.
mit imádok ebben? Hoztunk egy motort, amit mikor letoltam a kocsiból, vagy leengedtük a kocsiból, akkor így megvillent egy kicsit, meg érzem, hogy oppa, megint egy ilyen nehéz dög. Ilyenkor azért agyban nekem mindig össze kell szednem magam azon a napon, amikor ilyen nagy döggel forgatunk, nem lehetek dekoncentrált, nagyon jó paszba kell legyen a derekamnak, mert azért időnként ezeknek úgy megjelenik a súlyuk, hogy így rátszakadnak, és abból vagy az van, hogy hagyod, elengeded, hagy boruljon föl, de hát ki akar fölborítani egy kölcsönmotort, meg egyáltalán egy ilyen szép motort, akkor meg akarod tartani, akkor abban vagy meghúzódsz, vagy nem, vagy még bénába tesel. És már amikor ezt kiszedtük ugye az motort, ez járt a fejembe, hogy kell ez nekem ma, ködös is volt az idő, nem voltam bemelegedve, minden, és hogy elkezdtük ezt az egészet csinálni, és egy billenésem nem volt, tehát egy olyan momentum nem volt eddig a mai napban, hogy így megjelent volna a súlya, és így azt mondtam volna, hogy úgy motorozok vele, mint a DR500-ammal mennék kb. Ugyanaz azok az érzések jönnek elő, hogy jó, van súlya, nem olyan hegyes a motorja, viszont olyan kiszámíthatóan jól tudok vele motorozni, ami szerintem nagyon sok mindennek köszönhető. Az egyik az a baromi feszes futómű, rövid, de feszes futómű. A másik, aminek köszönhető, hogy maga az üléspozíció, pontosabban az álláspozíció, maga a motornak a geometriája az abszolút alkalmas a terepezésre, egy abszolút jól megalkotott motor, azzal az egy kitétellel, hogy az ülőpozíciója az nagyon hátul van, nem tudok annyira előre jönni, hogy ott azt tényleg úgy lehessen úgy ülve kanyarodni, de nem az én asztalom az ülve motorozás amúgy se, a nagy endurókat amúgy is nehéz ülve irányítani, én ahol lehet mindig fölállok, és ebben az állós, triálós motoron való motor döntéssel próbálom irányítani a motort, ami látod, nagyon jól beválik egy ilyen följáró, mert elég lehetetlen pozíciókból is ki tudom hozni, illetve vissza tudom hozni egyensúlyi helyzetbe. Tehát ez a másik dolog, aminek ez köszönhető, hogy ez a nap ennyire jól sikerült. És a súlypont szerintem, ami még nagyon fontos, hogy nem érzem magasnak a súlypontját, illetve mivel annyira alacsony az ülés, hogy nem nagyon tud megjelenni ez a magas súlypont, ha gurulok, akkor meg már nagyjából mindegy, és viszonylag jó az elhelyezés előre-hátra irányba a blokknak, mert nem tolja le az orrát, nem túrja bele, meg azért csak 191 kg, ez valahol inkább a 690-esnek a motorja vagy a palia, illetve abban lehet valóban egy kategóriába rakni érzés szerint. Abból a kitétellel, hogy azért itt érződik némi utcai vonal is rajta, érződik, hogy ezzel biztos jól lehet szerpentineken így kanyarogni, mert egy picit olyan utcai, olyan scrambleresebb. És egyébként scrambleres, mert milyen volt egy régi 70-es évekbeli crossmotor? Volt neki 15 centi rugóútja, amit jó brutál keményre csináltak, hogy még a nagyobb leérkezők után is azért valamennyire megfogja a dolgot, és mondjuk ne nyekkenjen szét az akkorban nem annyira korszerű váz. És nagyon sok volt bízva arra, hogy a motoros segítse a rugózásnak a munkáját. Teljesen más stílusban is motoroztak vele. Mindig rettentően a hátsó kerékre rakták le, hogy még ott is tudjanak rajta tompítani, és azért sokat dolgoztak ők combból. Ezt nem csak stílusában hozza, hanem élményben is, meg érzésben is, mert tényleg ugyanolyan rövid, feszes futómű van, mint azoknak a scrambleknek. Úgyhogy egy szó mint 100, ez az, aminek látszik. Szavaztok! És ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra, bekattintani, bekövetni, meg minden egyéb. Cső! A forgatáshoz a kísérő motorokat mindig az Electrobiker biztosítja, amit nagyon köszönünk. Suronnal kísérjük, tök egyszerű vele az élet, erre is jó, imádjuk, meg hát gyakorolni.